Nem jó. Tibikével megyünk Vladimirizni. Helyzet jelentős, part egy. A legenda szerint Tibikére most ráborul a boiler. Kapcsolat felvillanni, lásson mindent. Komolyan csinál, tényleg. Vladimir. Egy. Vladimir. Vladimir. Ki mondjam neked egyszer is? Nem, háromszor kell csak. Nézzél jól körül a tükörbe. Mit látsz? A piszuárt a tükörben. Várjál, megnézzük innen is. Ne röhögjél, buzi! Ennyi volt. Vladimiri! És nem menjünk vissza 10 percig. Na, először. Elkezdjük megint. Vladimiri. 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 Most itt... Ez hülye. Most itt mit lehet mást izélni? Hát más nem lehet nagyon. Figyelj egyet, hát ha... Hallod, már szakad a boiler, az meg. Ja, menjünk a picsába.